Sziasztok! Hát nagyon sokat gondolkozok az elmúlt egy-két évben a demokrácia állapotáról, vagy állapotán itt Magyarországon. Ugye egyre gyakrabban és egyre erősebben hangzanak azok a szavak, hogy a demokrácia haldoklik. Én ezzel nem értek egyet, szerintem a demokrácia nem haldoklik, mert a demokrácia ez egy fix dolog, annak megvan a maga fogalma, a demokráciának megvannak az eredményei. Én úgy gondolom, hogy nem a demokráciával van baj, nem a demokrácia gyengül, hanem a demokráciához való hozzáállásunk. Nem csak itt Magyarországon, természetesen, hanem az egész világon az emberek egy kicsit másképp állnak hozzá a demokráciához, mint mondjuk 20, 30, 40, 50 évvel ezelőtt. Hogy mire is gondolok ezzel? Hát a demokrácia az egy olyan társadalmi forma, amelyben az emberek részt vehetnek a döntésekben, elmondhatják a véleményüket, szavazhatnak, kijelölhetik azokat az embereket, akik képviselik őket, akár a városban, akár az országban. És nem ez a rendszer az, ami rossz, nem ezzel a rendszerrel van baj, hanem azzal, ahogyan akár az emberek, a néptömeg, vagy akár a vezetők állnak hozzá a demokráciához. Én egyre inkább azt veszem észre, hogy az emberek lemondanak a demokráciáról. Nem akarják a saját életüket irányítani, nem akarnak beleszólni, nem akarnak döntéseket hozni. Az emberek félnek attól, hogy felelősséget vállaljanak a saját döntéseikért, ezért inkább hagyják, hogy mások hozzák meg ezeket helyettük. A társadalomban egyre jobban épülnek le az önvédelmi mechanizmusok, már nincsenek szakszervezetek, tehát a munkahelyeken a dolgozókat nem védi meg a szakszervezet, nem védi meg az összefogás, és az vonatkozik az egész társadalomra, tehát a társadalom összességére. Nincsenek meg azok az önvédelmi reflexek, amikor egy bizonyos csoport, egy kisebbség, most tök mindegy, hogy hol a munkahelyen, a társadalomban, azt mondaná, hogy igen, kiállok a jogaimért, kiállok a véleményemért, és azt akarom, hogy úgy legyenek a dolgok, ahogy azt én szeretném, ahogy az nekem jó. És azt gondolom, és ez nem csak társadalmi szinten van így egyébként, hanem egyénileg is, és szerintem az egyéni beletörődés, ez az egyéni lemondás szivárog át a társadalomban. Tehát, hogy az emberek önmagukban sem akarják már magukat megvédeni. Tehát, hogyha mondjuk valaki a munkahelyen, egy főnök, vagy egy képviselő, vagy bármilyen személy, aki hatalommal rendelkezik, visszaél a hatalmával, akkor a társadalomban sok esetben az egyén is lemond az önvédelemről, és elfogadja, hogy hát igen, én ebben a pozícióban vagyok, ő abban a pozícióban van, ő megteheti, nekem meg az a dolgom, hogy elviseljem. Tehát én azt látom, hogy egyre inkább erősödik fel a magyar társadalomban is az a szolgalelkűség, az a cselédlelkűség, amely elfogadja azt az állapotot, amely jut neki, és úgy dönt, hogy ő nem védi meg magát, ő nem lép fel önmaga érdekében, nem lép fel azért, hogy neki jobb legyen. Itt van most jöttem el Sárkeresztes és Moha között, a világ egyik legszarabb útja. Már akkor neki akartam állni a videót csinálni, csak nem csináltam, és annyira szar az út, annyira zögykülődik, hogy nem lehet rajtam úgy menni, hogy ezt lehessen hallani. Most meg egyébként egy szarúton vagyok. És akkor itt van, hogy miközben mondjuk egy Lázár János el tudja intézni, hogy a lakásához megcsinálják az utat tökéletesre, Moha teljes lakossága nem tudja elintézni, hogy azt a néhány kilométer kurva szar utat megcsinálják. Tehát, hogy nincs meg a társadalomban az erő, sem a társadalomban, sem az egyénben, hogy kiálljon valamiért, ami számára fontos, vagy amit akar. És ezt még nem tudom megfejteni, hogy ez egy lustaság, ez egy gyengeség, ez a beletörődés, ez végül is minek köszönhető, de nagyon úgy tűnik, hogy a társadalom inkább azt mondja, hogy én nem szólok semmit. Vannak ilyen nagyhangú hülye gyerekek, mint például én, ugye, akik majd megoldják, majd ők csinálják a videóikat, majd ők hangoskodnak, aztán ha esetleg lesz valami, majd akkor ők azt el fogják intézni. Tehát, hogy a társadalom nem azt mondja, hogy föl lépek önmagam érdekében, hanem várok valakire, aki majd föllép az én érdekemben. Tehát ez a messiás várás van az országban, illetve nem csak az országban, hanem az egész világon, és az a messiás várás ez sosem jó. Méghozzá azért nem, mert egyrészt nagyon kevés ember van, aki egyénileg hajlandó föllépni
a társadalmi problémák megoldásáért, aki egyénileg hajlandó föllépni valamiért, ami rossz egy kisebbségnek, rossz a dolgozóknak, rossz a munkásosztálynak, rossz a társadalom egy-egy pontjának, vagy akár az egyénnek. Hiszen ez harccal jár, ez küszködéssel jár, és ezt nem mindenki akarja felvállalni, ezért nagyon kevés ilyen ember van. Másrészt pedig, aki felvállalja, és esetleg sikeressé válik, abban a közegben válik sikeressé, amelyben a nép nem akar fellépni, azaz lehet, hogy lesz egy olyan vezetőnk, aki fellépett a népért, aki hangot adott a kisebbségekért, aztán amikor belekerül abba a fotelba, ahol az elődje ült, és ahol az elődje visszaélt a hatalmával, akkor rájön arra, hogy ő egy olyan helyen ül a fotelben, ahol senki nem vár el tőle semmit. Tehát, hogy továbbra is csak az van, hogy mindenki ül a seggjén, senki nem szól bele, nem állnak fel az emberek az érdekeiért, ezért az ember, aki mondjuk korábban föllépett mások érdekeiért, ő is beleposványosodik abba a közegbe, amelyet amúgy a nép kényszerít rá, azaz, hogy ő legyen az, aki mindig mindent megold, és azt nem fogja. Szóval bennem nagyon gyakran fölmerül az a kérdés, hogy érdemes-e azért a társadalomért küzdeni, érdemes-e annak a társadalomnak az érdekeiért fellépni, amely társadalom egyébként önmagáért nem tesz semmit. Ugyanis hiába van egy demokrata kisebbség, amely jót akar. De vajon jó a társadalomnak az, hogyha egy kisebbség, most független attól, hogy egy demokrata kisebbség lép fel az érdekében és kerül hatalomra? Hát az sosem jó, ha a kisebbség van. Ez viszont azt jelzi, és én ezen gondolkodok sokan, hogyha Magyarországon nincs igény a társadalom részéről a demokráciára, nincs igény arra a társadalom részéről, hogy küzdjön a jogaiért, a lehetőségeiért, akkor érdemes-e ezt a küzdelmet másoknak megcsinálni? Én nagyon félek attól, hogy egy olyan világban élünk, és csak én még nem ismertem fel, miközben mondjuk Orbán Viktorék már igen, azért nagyon félek attól, hogy egy olyan világban élünk, amelyben nincs igény a jogokra, nincs igény az előrehaladásra, nincs igény a fejlődésre. És hogyha nincs ilyen igény a társadalom részéről, akkor lehet, hogy nem is kell érte küzdeni. Akkor legyenek megint földesurak, szolgáljuk őket, legyünk cselédek, napszámosok, hagyjuk, hogy ők határozzák meg a körülményeket, amelyek között élünk, hagyjuk, hogy ők határozzák meg a fizetésünket, hagyjuk, hogy ők határozzák meg azt, hogy meddig juthat el egy átlagember a társadalomban. Szóval, hogyha erre van igény, akkor bennem fölmerül a kérdés, hogy érdemes-e szembe menni a társadalommal, amelynek nincs igénye a saját előrehaladására. Na hát ilyeneken töröm a fejemet. Sziasztok!